Köszöntöm a stúdióban az Örömtánc csapatnak az ötletgazdáját és koreográfusát, Springer Botondot és Lázár Attila szervezőt. Szervusz. Sziasztok. Szervusztok! Mit is jelent egészen pontosan ez az örömtánc? Próbáltunk olyan nevet találni a dolognak, ami kifejezi egy szóban a rendezvényünk lényegét. Michael Jackson sajnálatos halála kapcsán gombamód szaporodtak tavaly az úgynevezett villámcsődületek, angol száz flashmobok, tehát amikor az utcán elkezd valaki táncolni, és hatalmas tömegbe csatlakozik, és pár szempillantás alatt azt veszi észre a járókelő, hogy táncol az egész utca. Hihetetlen energia van benne egyébként. Ez honnan ered egyébként? Én úgy tudom, hogy az Egyesült Államokból, de nagyon fiatal, tehát 2,5-3 éves hagyománya van a flashmobnak. És mi ennek a célja Magyarországon? Minden flashmobnak a célja a figyelemfelkeltés. Tehát meglepő az egész, az ember sétál az utcán, egyszer csak lát valamit, ami történik egy emberrel, több száz emberrel, és ő csak kívülálló, és aztán elkezd érdeklődni, hogy mi is volt ez valójában, megkérdezi ott a szomszédot, vagy aki táncolt, vagy például az első flashmob Magyarországon az egy esernyőnyitogatás volt, tehát harangszóra a Deák téren mindenki kinyitott az esernyőjét, aki be volt avatva persze csak. Pedig hát nem esett az eső. Tehát ez egy figyelemfelhívás, nekünk is megvan jó pár dolog, amire szeretnénk felhívni a figyelmet. Például? Az első természetesen, hogy emléket szeretnénk állítani Michael Jacksonnak, és annak, amit ő képviselt. Tehát ő egy hihetetlen jó táncos volt, hihetetlen jó énekes volt, tehát a táncnak szeretnénk mindenképpen reklámot csinálni, hogy táncoljanak az emberek. Ez egy nagyon kulturált szórakozási forma, nagyon jó sport, tehát egy egészségmegőrző, betegség megelőző eszköz, mondhatnám így. És emellett szeretnénk fölhívni a jótékonyságra is a figyelmet, mert Michael Jackson volt a világon legtöbbet adományozó híresség. Ezt sokan nem tudják esetleg, de így volt. És egyébként vevők a magyar emberek az örömtáncra? Nagyon úgy tűnik, hogy igen, nagy örömünkre. Tavaly 500 embert mozgattunk meg helyjel közzel, augusztus 29-én Michael Jackson születésnapjára van időzítve, ezért is tartjuk helyesnek ezt az örömtánc névválasztást, és nagyon úgy néz ki, hogy szeretik az emberek. És ez hogy néz ki egyébként, hogy kivonultok valahova, és akkor ott megszólítjátok az embereket, vagy egyszerűen? Hát úgy néz ki a történet, bocsánat. Igen? hogy van egy honlapunk, ez a www.örömtánc.net, ahol minket el lehet érni, és nagyon fontos, hogy nyílt és teljesen ingyenes a dolog, tehát bárki jöhet, ingyen lehet látogatni a próbákat, tulajdonképpen elindul egy Michael Jackson zene az utcán, és egyre több ember bekapcsolódik. Egy nagyon egyszerű, viszont nagyon Michael Jacksonos koreográfiát tanítunk be, és nem kell megijedni, nagyon könnyű. Tehát érdekes módon általában az emberek félnek tőle, hogy hú, hát a Michael Jackson világ egyik legjobb táncosa volt, tehát nem fogom tudni megtanulni, eloszlatnám ezt a tévhitet, meg lehet tanulni. Meglepő módon nagyon könnyen meg lehet tanulni. De azért gondolom, hogy sok a bámészkodó is, vagy az olyan bátortalanabb ember, aki azt mondja, hogy hú, hát én inkább csak figyelem. Vannak, akik bejönnek és regisztrálnak az oldalon, és lejönnek, és akkor mivel számoljuk az embereket, esetleg kapnak valami jegyet, vagy ilyesmi, és akkor mondják, hogy hát de én csak nézném, és akkor mindig mondom nekik, hogy most eltöltöd úgyis itt az idődet. Hát nem teljesen mindegy, állj be! Az nem jelenti azt, hogy ki kell állni a tömeg előtt táncolni, de beállsz. Aztán vannak, akik így beállnak, vannak, akik nem, vannak, akik csak kísérők, de hát az a lényeg, hogy sok embert látunk, akik először eljönnek csak kísérőként, és egy-két év múlva beállnak és táncolni fognak, és ha csak szeretik, már elég. Egy-két próba múlva. Tehát azt veszük észre a próbákon, hogy hihetetlenül jó a hangulat. Tényleg hol tudtak próbálni egyébként? Most a Gödör Klub adott nekünk nagyon kedvesen helyet, tehát ők így támogatnak minket helyen, technikával nagyon aranyosak, és így a Gödör Klub az egy nagyon jó próbahelyszín, hiszen ott van a Deák téren, a központban, vagy Erzsébet téren pontosabban, tehát nagyon könnyen elérhető, és általában ilyen este 7 és 9 között vannak a próbáink, de a weblapon minden fenn van. Tulajdonképpen minden az interneten szerveződik. Ez általában a flashmobokra, villámcsődletekre jellemző, hogy interneten, SMS-ben szerveződnek a dolgok. Sokszor nem is ismerik egymást az emberek, nem is tudják, hogy ki, hogyan, mert videóról is lehet tanulni. Tehát nekünk is az oktató videó fent van az interneten.
meg tudja nézni, onnan van magyarázott előről, hátulról mindenféle, és akkor akár meg is tud, lehet, hogy olyan emberek is lejönnek majd táncolni, akikről mi se tudjuk, hogy ott lesznek, mert nem jöttek próbára, oktató videóról megtanulták, vidékről is, és egyszer csak azt hiszik, hogy járunk elők, és közben ők is beállnak, tehát akkor aki többet meg akar erről tudni, a www.örömtánc.net-en tudja meg. Igen, nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Köszönjük a lehetőséget.